Jól van. Nálam a cuccom, nálam a paklim, és van 2 percem, hogy elérjek az akadémia felvételi vizsgájára, mielőtt lejár a határidő. De legalább nem vághattak egyből büntibe, hogy elkistem, hisz még nem is vettek fel. Elnézést, sietek! Vigyáztam! Bocsász! Ez bocs! Te egy párbajozó vagy, igaz? Ha? Igen, épp a felvételi vizsgára igyekszem. Valóban? Aha. Hé, te nem... Fogadd el ezt a lapot. Valami azt csúgja, hogy hozzád tartozik. Ha? Baró. Sok szerencsét. Ne, várj! Köszönöm! Nem fogsz csalódni bennem! Mi volt ez? Ajaj, a vizsga! Nem sűrűn lesz belőlem a következő játékok királya, ha elkések a meccsről. Yu-Gi-Oh! GX, az új játékok királya. Ismételten felhívjuk azon tanulók figyelmét, akik felvételt nyertek az akadémiára, hogy ne felejtsenek el regisztrálni. Akik pedig megbuktak, azoknak sok sikert. És jó mulatást a párbajozók nyári iskolájában. Az ördögbe. Hogy várják el, hogy koncentráljak, amikor a tanulók fele engem bámul, és nevet rajtam? Mit nem adnék, ha már túl lehetnék ezen, mint ők? Utolsó felhívás az összes jelentkezőnek. Ha még nem regisztráltak a vizsgára, akkor tegyék meg! Ennyi volt, hölgyeim. Aki nem jött el, az most már nem jut be. Várjanak! Én igenis eljöttem! Itt vagyok! De Jaden Yuki köszöni, és szeretne bejutni. Várjanak már, mindjárt odamászom. Megy a játék! Jól van, jelölt. 2 választásod van, mivel 2 szörnyem is vadászik rád. Vagy bedobod a törő között, vagy kegyelemért könyörögsz, de haza is szaladhatsz a mamához. A 4. választom, és leverlek. Egy csapda? Az bizony, és a pusztító nyakörvel elpusztíthatom akármelyik szörnyet, amely támadó állásban van. És mindketten az áldozat támadó erejével egyenlő számú életpontot vesztünk. Kiváló taktika, jelölt. Felvettek az akadémiára. Köszönöm, hogy itt tanulhatok. Ez a fickó egész jó, nem, Jazz? Azt csuttogják róla, hogy valami zsenikölyök vagy mi. Tényleg az nem? Csak egy kripli. 3 évig jártunk az előkészítőre, mi megérdemelten jutottunk be. Ezek a kölykök nem tudják, mibe másznak bele, de majd Jazz Princetontól megfelelő leckét kapnak. Ez a kölyök nagyon ügyes volt. Igen, azt hiszem Bastion Miszavának hívják, és állítólag ő érte el a legtöbb pontot az írásbelin. Igen? Én épp hogy átmentem.
Ja, én is. Egyébként engem Cyrusnak hívnak. Nagyon örülök. Én már bejutottam, de ne kérdezd, hogyan nyertem meg a párbajt, mert halványlila gőzöm sincs róla. Hát gratulálok! Nekem is biztos a helyem az akadémián, amint megnyerem a párbajt. Mi, még nem párbajoztál? Nem. Akkor jó nagy bajban leszel, mert tudtommal ez volt az utolsó vizsga. Azt hiszem, az idén elég jó jelölteket szereztünk. Igen, egyetértek. Bocsásson meg, de lenne még itt valaki, akit le kellene tesztelni egy párbajban, Mr. Crawler. Hogy mondta, mister? Elnézést, még új vagyok itt, Mrs. Nekem doktori címem van párbajozásból, a megszólításom doktor, ami ezt a valakit illeti. Jöjjön vissza jövőre, ha akar. Ne csinálja már ezt, Dr. Crawler. Egy párbajra még van időnk. Igen, adjunk neki is egy esélyt. Most mit számít, hogy késett 5 percet, Doki? Nem engedem! A lusták maradnak! Halló, ki nem hagy élni? Shepard vagyok. Oh, Shepard kancellár! Csak azért hívom, hogy meggyőződjek, minden rendben megye. Nem akarjuk megismételni a tavalyi bakit. Maga valami nevetséges indokkal hazaküldte a jelöltek harmadát. Mi is volt az? Hogy lemiszterezték, vagy tudom is én, nem érdekel. A lényeg, hogy mindenkit megillet egy esély, megértette? Hát persze, uram! Szenteskedő piperkőc. Nem veszi észre, hogy így is több lúzer van az akadémián, mint kellene? De ő a főnök. Ha ez a kölyök mindenáron meg akar szégyenülni. Tőlem. Elnézésüket kérem, uraim, rögtön visszajövök. Igen, de ki legyen a fiú vizsga ellenfele, és melyik paklit használjuk a párbajban? Ezt csak bízzák rám. Jól játszottál, Bastion. Köszönöm. Eséllyel pályázhatsz a második legjobb párbajozó címre. Jaden Yuki, legyen szíves, jelentkezzen a 4-es számú arénába. Remek. Jöhet a móka. Hé, várj! Ki az első, ha én vagyok a második? Ki? Hát én! Ez a szakterületem. Hú, hogy ő milyen biztos magában, vajon tényleg olyan jó, mint mondja? Jónak kell lennie. Nézd csak meg, ki az ellenfele. Hé, fiú! Kész vagy? Fiacskám, hogy hívnak? Jaden Yukinak. Jaden Yuki, rendben. Az én nevem Dr. Valiant Crawler, a Párbaj Akadémia tudományos tanszékének vagyok a vezetője. Jó, maga a tanszékvezető. Abból, ahogy öltözködik, azt hittem, hogy maga lehet az akadémia budjant kabalája. Mint azok az állatfigurák, akik a pálya mellett ugrálnak, tudja? Ez nekem is megfordult a fejembe. Nagy szája van a kölyöknek, ugye, Chess? Párbajmez bekapcsol! Ez nagyon menő, tanár úr. Hogyan szerezhetek magamnak egy ilyen frankó kivetítőt? Hát kitartó munkával, és persze nagyon jó jegyekkel. Na persze, ahhoz először is be kell jutnod az akadémiára, amit minden eszközzel meg fogok akadályozni. Jó, kezdhetjük! Párbajra! Indulás! Varó! Első lépésként a pályára hívom a kedvenc elemi hősömet, Avion! Ezen kívül lefordítok egy lapot is. Ennyi volt. Maga jön, Doki. Jó, tudom. Ne parancsolgass nekem. Mivel úgyis a saját kártyáimat használom, nem pedig azokat a gyenge tesztpaklikat, gyakorlatilag már is győztem. Egy pillanat alatt megbuktatom ezt a pimaszkölyköt és hazaküldöm. Azt hiszem, elsőre nem leszek olyan könyörtelen, mint amilyen szoktam. Kezdetnek itt ez a varázslap, az elkobzás. Felőlem, és az mire jó? Csekéke 1000 életpontért cserébe megengedi, hogy belelássak a lapjaidba, és egyet közülük már is a temetőbe küldjek. Elég kegyetlen szerszám, hát...